Iskolánk története Apácán, ahol a múlt és a jövő találkozik. Apáca településen már nagyon régen jelen volt az oktatás. Bár az iskola alapításának pontos dátumát nem ismerjük, egy dolog biztos. Apáczai Csere János, a híres tudós és tanító is itt, egy elemi iskolában kezdte tanulmányait. Ez már önmagában is különlegessé teszi iskolánkat. A falu történelméből tudjuk, hogy már az 1400-as évek körül működött itt egyházközség, 1549-ben pedig parókia építését is tervezték. Ez alapján valószínű, hogy már ekkoriban is volt egyházi iskola a településen. Az első írásos említés az iskoláról 1658-ból származik, amikor az iskola rektorát is megemlítették a falu elöljárói között. Az iskola hosszú múltja során sok mindent megélt, sajnos 1794-ben egy nagy tűzvészben leégett az épület a tanítói házzal és iratokkal együtt. De a közösség összefogásának köszönhetően hamarosan újra felépült a tanítóilak, majd 1814-ben maga az iskola is. 1860-tól már egy teljesen új iskolaépület szolgálta a gyerekeket, amelyet azóta is folyamatosan bővítettek és fejlesztettek. Az oktatás azóta is megszakítás nélkül folyik Apácán. Ma már 2 külön épületben tanulnak a diákok, a régi, az evangélikus egyház által visszaigényelt épületben jelenleg a magyar tagozatos gyerekek tanulnak. Iskolánk kertjében Apáczai Csere János mellszobra fogadja az érkezőket. A szobrot Elena Hariga Avramescu bukaresti román szobrászművész készítette, és 1975-ben állították fel. Apáczai születésének 305. évfordulója alkalmából. A közelben található egy kopjafa is, amely az apáczai születésű költő Bartalis János emlékét őrzi. De boldog Isten, milyen csodálatos dolog az az írás és az írás olvasása. Milyen csodálatos, hogy ezeknek a vonalacskáknak különböző alakjai, majd a gyönyörnek, majd a fájdalomnak, majd a szeretetnek, majd a gyűlöletnek, majd a békének, majd a háborúnak, majd a csendnek, majd a viharnak képzeteit és fogalmait keltik fel lelkünkben. Részlet Apáczai Csere Jánosnak a Kolozsvári Református Kollégium élére való kinevezése után megtartott beköszöntő beszédéből. Az iskolák fölöttébb szükséges voltáról és a magyaroknál való barbár állapotuk okáiról.